Sziasztok! Köszöntelek benneteket itt a mi Kiskonyhánk YouTube csatornáján. Ma egy egyszerű sült fogunk elkészíteni, egy egybe tarját. Én egybe fogjuk megcsinálni, de ugye ezt lehet patakitálba akár, vagy lehet sima tepsibe fólia alatt. Ennek az ételnek az elkészítéséhez nem kell sok előkészület. Igazából a jénének az alját egy kicsit kizsírozzuk, hogy a hagyma, amit a hús alá teszünk, ne piruljon oda, ne égjen oda. Megfűszerezzük a húst, aztán felöntjük egy kis vízzel, majd mehet be a sütőbe. Követnek vízibizit fogunk csinálni hozzá, aminek ugyanúgy mutatjuk a lépéseit, ahogy szoktuk, és a végén a szaftból csinálunk egy finom kis fokhagymás pecsenye szaftot, de azt is mutatjuk, hogy készítjük. A hozzávalók megismerése után lehet létrehozni a tepsi, ami úgy fog kinézni, hogy egy kis sertészsír, rámegy a hagyma mennyiségének, meg a fokhagyma mennyiségének a fele, befűszerezzük sóval, borssal, őrökköménnyel, majorannával, ezután rátesszük a húst, annak is befűszerezzük a tetejét, a hagyma és a fokhagyma maradék része, azt pedig megy köré. Ezt az egészet felöntjük körülbelül 2 deciliter vízzel. Aztán lefelől mehet be a sütőbe. Jó másfél órát fogjuk párolni, és még párolódik, addig megcsináljuk a vízibizit. De ennek is mutatjuk majdnem sok a lépéseit. De addig is kedves egészségetekre! A tarja már a sütőbe pihen, így bőven van időnk elkészíteni a követet az ételünkhöz. Mi ugye most vízibizit választottunk, amit úgy fogunk elkészíteni, hogy egy kevésről lenne egy fél vagy egy egész fej hagymát megdinsztelünk, ez ugye függ a hagymának a méretétől is. Amikor megdinszteltük, utána hozzáadjuk a rizst, ami jelen esetben fél kiló. Ez csak ugye azért fontos a mennyiség, mert dupla annyi vízzel öntjük fel általában. Tartjuk ezt az 1,8-2-szeres átlagot. Mikor kifejredett a rizs, hozzáadjuk a zöldborsót, és befűszerezzük sóval és egy kis borssal, majd a dupla mennyiségű vizet hozzáöntjük, amit egy kicsit előmelegítünk. Nem fontos felforralni, de ne legyen hideg víz. És mikor a rizs felszínéről eltűnt a víz, de még közte van egy kevés, akkor elzárjuk alatt a tűzhelyet, és utána hagyjuk még fedő alatt olyan 30-40 percet, hogy szívja fel magába a vizet. Ugye akkor megdinszteljük a hagymát, aztán hozzáadjuk a rizst, fehéredésig pirítjuk, hozzáadjuk utána a zöldborsót, fűszerezzük, felöntjük dupla mennyiségű vízzel, és akkor fedő alatt olyan 10-12 perc alatt kész lesz a rizibizé. Amit ugye utána hagyunk még állni egy jó 20 percet, fél órát.
Hát elég párás a fedő, de lehet látni, hogy a rizs felszínéről eltűnt a víz, viszont még ott közte bugyog, ilyenkor már el lehet zárni, és ne emeljük fel a fedőt, ne kavargassuk, hanem egy jó 20-30 percig várjunk még. Eltelt körülbelül 20-30 perc, most már le lehet venni a fedőt, és akkor összekavarjuk, megnézzük, mit alkottunk. Látjátok, nem állt össze, jó kis pergős lett a rizsünk, vagyis a rizibizink. Most már csak várni kell, hogy a hús megsüljön, utána kivesszük a sütőből, és a szaftját botmixerrel kicsit összetúrmixoljuk, összepürésítjük. Így finom kis pecsenyeszaftot fogunk kapni, a húst meg még visszatesszük egy pár perc a sütőbe, hogy hagy piruljon meg. Eltelt a másfél óra, ezután annyit csinálunk, hogy a jéghegynek a tetejébe áthelyezzük a tarját, ahogy látjátok, elég jól megpúlt, mert simán belemegy a villa. A szaftot azt meg áttesszük egy kisebb lábasba vagy fazékba, és akkor botmixer segítségével összetúrmixoljuk, és egy kis piros paprikával adunk neki egy élénkebb színt. Beletettük a piros paprikát is, és akkor láthatjátok, hogy milyen szép sejmes állaga lett, és nagyon finom. Kár, hogy az illatokat nem érzitek így telefonon vagy számítógépen, a tévén keresztül. Elkészült a tarjánk is, megpirítottuk mind a két oldalát. Ó, de könnyen belemegy a villa. Nagyon finom, jó illata van, omlós hús lett. Már csak ki kell tálalnunk, és akkor fogyaszthatjuk is. Elkészült az ételünk, ki is tálaltunk. Nagyon fenséges illatok terjengenek itt a konyhában. Jó sós, fokhagymás illatok. Nagyon szuper lett. Ha ti is elkészítitek, meg fogjátok ugyanezt tapasztalni. Ha tetszett a videónk, akkor egy feliratkozást és egy lájkot megköszönünk, illetve kövessetek be minket Facebookon és Instagramon is. Jusson el minél több mindenkihez ez a fenséges recept. Jó étvágyat kívánunk az ételhez, sziasztok!